Kalasnyikov. Ez a bandám a füllet kinyitott. Köszönöm nektek, hogy mellettem sokat... Sziasztok, Ever vagyok, és itt van velem Supergirl. És ebben a videóban hide and seekezni fogunk. És megbeléptünk. Gyere inkább a 4-esbe vagy a 4-esbe. Legalább jobb szoktak keresőre. Te Istenem. Nem Evergloves, hanem csak Ever. Mert Evergloves a szar. De szar vagy. Nem tudtam elúzni. Itt a gyerek! De szarok vagytok. Harmadik blokk. Szekundula. Tuti lesznek. Akkor nincs ilyen. Nincs itt. Akkor kimentek a szemetek. Bujók nyernek, írta ezt. Ezeket nézd át nagyon, mert ezekben vannak általában. Ez nem jó. Nem föntről nézem annak közül. Ott megy alul, ott megy alul. Azt nézem, hova megy. Ezt láttam. Most az megvan. Na akkor... valahol itt van. Vagy van megölte. Szia! Ez szél volt. Maga a töké. Hányat öltem meg? Én már 3-at megöltem, és már csak egy van. Az a Shadow. Vagy most kitöltem meg? Ja, az a Shadow. Még van 2 percünk. Lehet keresed, hallod, amikor ilyen csomó van így egybe. Ott keresd őket, mert... Várj, lehet, mert nem tudom betudom csapni a gyerekeket. Inkább keresed. Hallom, csak nem. Nem azért jövök. Föl lehet menni a rakétára. Mindegy. Ez az! Keresők nyertek. Ki ölte meg? Gyere a 7-esre. Nem láttam tőle. Lépjen már be valaki, még hány kell? Még kell egy ember. Ennyi volt, De rossz nem tudok írni izéval. Pirossal. Ja, mert mesterem C. Hozd meg szar. Ennyi vagy. Én azt átugrottam. Ott előbb én is átugrottam, úgy estem bele a lávába. De mi ez már? Persze meg fogok. Ennyi vagy.
Meg ennyi, ezt is látunk. És figyeled, végig viszem... Ja nem. Supergirl, óvó, pedig ez jó ez a pálya. Melyik pálya? Ez szép pálya. Mi is vagyok én? Nem már! Valaki kergeted. Nem vagy lényeg, vagy tuti. Nem hát. Milyen blokk vagy? Nem tudom. Honnan meg? Nem tudom. Jó, mindig honnan meg. Fú, de beloggolt. No! Ha megint ilyen blokk vagy? Te csíra, ne! Jussak Nem kapsz. beszélesztem elő. Dehogy nem. Hát csak ez napjuk. Kikött meg. Te ütöttél meg? Aha. Hogy te könnyű vagy. Anvil vagy. Ilyet ír. Oppa, már ketten vagytok. Tényleg te ütöttél meg amúgy. Én. Ha. Hogy te ide? Beszélem akkor is meg. Tudom. Ennyi vagy. Ez mi? Megöltelek. Mikor? Én megöltelek téged. Amikor mondtad, hogy ennyi vagy. Aha. Az igen, pedig én még futottam akkor tovább. Jaj. Arra csak a széken. Én vettem le magadtól a vasnál. Tudja, hogy itt van valaki. Mivel fogadsz el? Ebbe az 50 másodpercben tudti megölöl valakit. Ha valaki csak megöl. Hát megvan egy. Ó, még 4 van. Huhu. Szép pálya. 4 kereső és 4 bujó, mindenkinek még jut egy ember. Ez mi volt? 3 embert töltem meg. Log. Jó van. De így szoktak lenni.
Ez az! Megöllek. Megöllekelek. Hoppá, ré. Azért profizmus.